Krishna Nam Hari Bhole Keno Hare Krishna Nam Hari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Képtelen, végtelen viszonya. He's capable of unlimited reciprocation. Képes arra, hogy végtelen kapcsolatban legyen másokkal. And it's not that he's capable, that's what he wants. És nem csak, hogy képesen, hanem ezt akarja. And because Krishna is he's unlimited, so his demands are all, his need is unlimited. És azért, mert Krishna végtelen, ezért az ő igénye is végtelen. So he has unlimited need to reciprocate with others. És ezért végtelen igénye van arra, hogy viszonozza a baktákat. And because he is the Supreme Lord, he has unlimited ability to reciprocate with others. És mivel ő a legfelsőbb úr, ezért végtelen képessége van arra, hogy viszonozza. So that, therefore, no one needs to worry about what happens if we go to the spiritual world. Ezért senkinek nem kell aggódnia azon, hogy mi fog történni, hogyha a lelki világban vagyunk. And Krishna arranges things in such a way that relationships are very, very personal and intimate. És Krishna úgy rendezi el a dolgokat, hogy a kapcsolatok nagyon személyesek és bensőségesek lesznek. Therefore we should aspire for that, we should want to go back to Godhead. Ezért vágynunk kell erre, vissza kell akarni menni Istenhez. And we should want to become free from this material body. És akarnunk kell azt, hogy mentesek legyünk az anyagi testtől. And then if Krishna wants us to continue on in this world, then we can do that. És hogyha Krishna azt akar, hogy ebben a világban folytassuk, akkor ezt is megtehetjük. But even while we're in this world, we should learn how to also be there in the spiritual world. De miközben ebben a világban vagyunk, akkor is meg kell tanulnunk, hogyan legyünk tudatosak a lelki világról. And we do that by hearing about what goes on in the spiritual world. És ezt azáltal tesszük meg, hogy hallunk arról, hogy mi történik a lelki világban. And remembering that. És emlékszünk arra. And when we mix that remembrance with chanting of the holy name, és amikor ezt az emlékezést vegyítjük a Szent Név éneklésével, then it becomes reality. akkor az valósággá válik. It's like in medieval times, alchemists were looking how to make gold. Mint a középkorban az alkimisták keresték, hogyan lehet aranyat csinálni. How you mix different types of metals together and you get gold out of it. Különböző fajta fémeket összekeversz, és aranyat kapsz. Of course you can't do that. Persze ezt nem tudom megcsinálni. Srila Prabhupáda explains a yogic way of doing it, but it's extremely dangerous. Sríla Prabhupáda elmagyarázza, hogy ennek van egy jogikus módszere, de nagyon veszélyes. He says if you can drink mercury, azt mondja, hogy ha meg tudod inni a higanyt, which is deadly poisonous, ami halálos méreg, but you can keep it from poisoning your body. De meg tudod óvni, hogy ne mérgezze meg a testedet. And then you urinate on lead. It's lead. You urinate on some other metal. És egy másik fémre, ólomra rá kell vizelni. Then it'll turn into gold. Akkor aranyá fog válni. I don't suggest you try it though. Nem ajánlom, hogy kipróbáljátok. You have to be a real yogi. Igazi joginak kell lenni hozzá. To make it work. Hogy működjön. But in the same way, when you mix the chanting of the holy name with remembrance of Krishna's pastimes, then
it becomes spiritual, transcendental. De hasonló módon, hogyha vegyítjük a személyéneklését Krisna ketteléseire való emlékezéssel, akkor ez lelkivé válik. And it transports us from our absorption here to our absorption there. És átvisz bennünket arról, hogy el vagyunk merülve ebben, abban, hogy el leszünk merülve abban. And Srila Prabhupada points out that we are in the spiritual world. Sríla Prabhupáda rámutat, hogy mi a lelki világban vagyunk. It's just a matter of our consciousness. Csak a tudatunktól függ. So, because our consciousness is turned away from it, therefore we see the material world. Mivel a tudatunk elfordult róla, ezért az anyagi világot látjuk. So, if by chanting Hare Krishna we turn back to the spiritual world, then we'll realize that we're there. Hogyha a Hare Krishna éneklésével visszafordítjuk a tudatunkat a lelki világba, akkor rájövünk, hogy ott vagyunk. Iharyasya Haryardasya Karmana Manasavacha. So, someone may be iha, someone may be here in this world, but Jivan Mukta Sauchate, but he's free from this world if his karma, his activities are like that. Lehet, hogy valaki ebben a világban van, de mentes ettől a világtól, hogyha a cselekedetei olyanok. These type of festivals are a regular occurrence in spiritual world. Az ilyenfajta fesztiválok rendszeresek a lelki világban. They take place daily. Minden nap zajlanak. During the day, Krishna has festival with the cows and the cowherd boys. Napközben van fesztivál a tehenekkel és tehénpásztor fiúkkal. In the evening with his villagers and parents. Este pedig a falusiakkal és a szülőkkel. And at night with gopis. Éjszaka pedig a gópikkal. So it's a program that we should get used to. Ez egy olyan program, amihez hozzá kell szoknunk. And all the preparation and everything else that goes into the festivals here, that expertise becomes very valuable when one goes there. És mindaz az előkészület, ami egy fesztiválhoz szükséges, és amit így gyakorlunk, az ebben való jártasság az nagyon hasznos lesz, amikor oda kerülünk. So that cultivating that nice method of doing things perfectly is very important in the ultimate sense. Ezért végső soron nagyon fontos ez a szokás, hogy azt gyakoroljuk, hogy tökéletesen csináljuk a dolgokat. In the immediate sense, only the effort or the bhakti is important. A közvetett értelemben véve csak az erőfeszítés vagy a bhakti fontos. But if one has devotion, then one always likes to do things according to how it's most pleasing to Krishna. De hogyha valakinek van odaadás, akkor úgy szereti csinálni a dolgot, ahogyan az a legjobban elégedetté teszi Krishnát. And Krishna has a very structured and organized mind. És Krishnának nagyon struktúrált és szervezett elméje van. And it's very clean. Nagyon tiszta. And he likes to have everything in its place. És azt szereti, hogyha minden a helyén van. So you can see how he makes creation. Látjuk, hogyan végzi a teremtést. He builds everything up very systematically. Nagyon rendszeresen felépít mindent. There's atoms and electrons and molecules and organic compounds and non-organic compounds. Vannak atomok, elektronok, molekulák, szerves és szervetlen vegyületek. And not even one electron moves in a way that it shouldn't. És még egyetlen egy elektron sincs, ami olyan irányba mozog, amiben nem kéne. And all the way up to the movements of the planets, everything is perfectly organized. És egészen a bolygók mozgását bezárólag minden tökéletesen meg van szervezve. Purnam ada purnam. Everything is purna. Everything is perfect and complete. Minden teljes és tökéletes. So if we want to actually become harmonious with that perfect completeness, we also learn how to be both perfect and complete in what we do. És hogyha harmóniába akarunk kerülni ezzel, akkor nekünk is meg kell tanulni, hogyan legyünk tökéletesek és teljesek. So any service that we're given, whether it's digging the ground, cooking for the deities, preaching, we should learn how to do it perfectly and completely.
Bármilyen szolgálat, amit végzünk, vagy a földet ásuk, vagy pedig a murtiknak végzünk szolgálatot, meg kell tanulnunk, hogyan végezzük azt tökéletesen és teljesen. And Prabhupada translates this word Purnam like that, perfect and complete. Prabhupád így fordította le a purnamot, hogy teljes és tökéletes. So you can do something the right way, perfectly, and yet not do it to completion. Lehet, hogy valamit helyesen csinálsz tökéletesen, de nem teljesen. And you can do something completely, but not perfectly. Lehet, hogy valamit teljesen megcsinálsz, de nem tökéletesen. So we should learn how to do things perfectly and do it perfectly complete to completion. És meg kell tanulnunk, hogyan csináljuk tökéletesen a dolgokat, és hogyan csináljuk tökéletesen teljesen. And that type of effort in doing things nicely, that becomes very pleasing to Krishna. És ez az erőfeszítés, hogy nagyon szépen csináljuk a dolgokat, ez nagyon elégedetté teszi Krisnát. And someone who has that type of mood in doing his service will also have the same mood in perfecting his Krishna consciousness. És hogyha valakinek ez a hangulata van, amikor a szolgálatát végzi, akkor ugyanez a hangulata lesz a Krisna-tudat tökéletesítésében. A sloppy person, a dirty person, a person who doesn't really care very much about how things are done, generally they don't advance very easily. Azok a személyek, akik a lusták és piszkosak, és nem törődnek annyira avval, hogy hogyan történnek meg a dolgok, azok nem fejlődnek olyan könnyen. So, Om Purnam Ada Purnam Idam Purnam Purnat Tudachyate Purnasya. So, perfect and complete, we should learn how to do everything. Meg kell tanulnunk, hogyan csináljuk mindent tökéletesen és teljesen. Painstakingly, Prabhupada uses this word. Aprólékosan, Prabhupád ezt a szót használja. Aprólékosan, ez a jó szó. So, every smallest detail should be right. A legkisebb részletnek is helyesnek kell lennie. And although it's a fact that Krishna will just as easily eat a banana peel as he will eat a banana when it's offered with love. És az is tény, hogy Krishna ugyanannyira hajlandó megenni egy banánhíjat, mint egy banánt, hogyha szeretettel van felajánlva. But these are not behavior that we should try to imitate. De ezek nem olyan dolgok, amiket utánozni próbáljunk. This is the behavior in love of Godhead. There anything goes. Ez az Isten szeretetben levő személy viselkedése, ahol minden lehetséges. But if our mentality is, well, it's not so important what the quality is, Krishna's kind, he'll just accept whatever I do. De hogyha a mentalitásunk az, hogy nem olyan fontos, hogy milyen a minőség, mert Krishna olyan kegyes, elfogadja azt, amit teszek, then that becomes aparad. akkor ez egy sértésé válik. Not only it's not devotional service, but it's offensive. Nem csak, hogy nem odaad a szolgálat, hanem sértő. So, thinking that Krishna is very kind, I don't have to worry. He'll just take the essence of things. Azt gondolni, hogy Krishna nagyon kedves, és nem kell aggódnom, hogy majd a lényeget elfogadja. If unknowingly we do something, then Krishna will take the essence. Hogyha öntudatlanul valamit csinálunk, akkor Krishna elfogadja a lényeget. But if knowingly we do the wrong thing, then he won't accept it. De hogyha tudatosan a rossz dolgot csináljuk, akkor nem fogja elfogadni. So Jome Bhaktya Prayachati, Krishna is looking for this kind of devotion. Krishna ezt a fajta odaadást keresi. And when devotees cannot tolerate even the slightest little thing going wrong, because they can't tolerate offering anything imperfect to Krishna, then they become qualified for Krishna service. És amikor a bakták nem tudják elviselni, hogy bármilyen kis dolog is tökéletlen, amit felajánlanak Krishnának, akkor ők képesítetté válnak Krishna szolgálatára. Well, Sríla Prabhupáda was very particular. He wanted devotees to do things just right. Sríla Prabhupáda nagyon odafigyelt erre, azt akarta, hogy éppen pontosan csinálják a dolgokat a bakták. Whether it was repeating the philosophy or cooking a puri, Prabhupada wanted it just right. Akkor is, hogyha ez a filozófia ismétlése, vagy egy puri megsütése, Prabhupáda egészen pontosan akart mindent. And that is the tradition that we're receiving from our Guru Parampara. És ez a hagyomány, hogy a Guru Paramparától kapjuk meg. And when we have this type of mood of service, then Krishna becomes very pleased and he gives us his blessings.
És hogyha a szolgálatban ez a hangulatunk van, akkor Krisna nagyon elégedett lesz, és adja az áldásait. And blessings means that we advance and we come closer and closer to Him. És az áldás azt jelenti, hogy fejlődünk és közelebb kerülünk hozzá. Anyway, this day, Vyasa Puja Day, it's a time for us to actually reflect what it is that Srila Vyasadeva is telling us. Ez a Vyasa Puja nap, ez egy olyan nap, amikor tudunk meditálni azon, hogy mit mond nekünk Srila Vyasadeva. What is it that He has given us? Mit adott ő nekünk? He's writing a map for us how to go back to Godhead. Ő ír nekünk egy térképet, hogyan menjünk vissza Istenhez. And if we follow it, then by Chaitanya Mahaprabhu's grace, we can come to the end very quickly. És ha követjük, akkor Chaitanya Mahaprabhu kegyéből nagyon hamar a végére jutunk. So really Vyasa Puja means that we embrace the message of Srila Vyasadeva with our hearts, within our hearts. Szóval a Vyasa Puja valójában azt jelenti, hogy átöleljük a szívünkben Srila Vyasadeva üzenetét. That is puja. Ez a puja. I mentioned before, puja is sort of a official activity, Korábban említettem, hogy a puja az egyfajta hivatalos cselekedet. where seva is a more personal thing. A széva az pedig egy személyesebb dolog. So, Yome Bhaktya Prayachati, if one actually observes Vyasa Puja nicely, then ultimately he will become Tavabritya Seva, like Prahlad Maharaj says. And he says, so what else can I do other than just serve my spiritual master? Hogyha szépen követjük a Vyasa Puja ünnepséget, akkor végső soron a széva lesz szolgálat, mert akkor az lesz a mentalitásunk, hogy mi más tudok tenni, mint hogy szolgálom a lelki tanítamesteremet. Evam nipatitam. So Prahlad Maharaj is telling, and the Sringadeva is asking him, you want some benediction, you want to go to Vaikuntha, or just ask me for something. Nisringadev kérdezi Prahlad Maharajot, hogy milyen áldást akarsz, hogy Vajkuntára akarsz menni, vagy valamit akarsz kérni. But Prahlad Maharaj says, no, I was suffering here in the material world. És Prahlad Maharaj mondja, hogy nem, én szenvedtem itt az anyagi világban, Just like everyone else. mindenki más. And my spiritual master lifted me up and gave me your devotional service. És a lelki tanítómesterem felemelt engem, és nekem adta a te odaad a szolgálatodat. So therefore my duty and my desire is Tavabritya Seva, is simply to serve him. Ezért az én kötelességem és vágyam csak az, hogy őt szolgáljam. How could you want me to go Loka, but how can I get up his service? Azt akarod, hogy Golokára menjek, de van itt szolgálatom. Anyway, now it's a little late, and I don't know if the devotees want to continue, but we should allow Radhesham to take rest. Most már egy kicsit késő kezd lenni, hogyha a bakták akarják még folytatni, akkor lehet, de engedjük, hogy Radhesham lepihenjen. And then I will also take rest. Én is le fog pihenni. So once again, thank you very much, and we'll see you tomorrow, except for those devotees who are leaving early in the morning. És köszönöm mindenkinek még egyszer. Holnap reggel találkozunk, kivéve azokat, akik korán reggel mennek el. Jai Shri Shri Radha Shyama Sundar ki jai. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram.